Ez a harcmezők krónikái. A magyar történelem egyik legfényesebb korszaka Mátyás király uralkodásához kötődik. A 15. század második felében a Magyar Királyság nem csak katonai erejével, hanem kulturális ragyogásával is kitűnt Európa térképén. A budai és visegrádi palotákban olyan reneszánsz udvari élet bontakozott ki, mely méltó párja volt a firenzei Mediciek vagy a velencei Dózsék pompájának. Ebben a világban azonban nem csak a tudósok, művészek és diplomaták játszottak szerepet, hanem olyan nők is, akik a társasági élet, a műveltség és a személyes báj révén váltak az udvar meghatározó alakjaivá. Ők voltak azok, akik a magyar reneszánsz sajátos, kevéssé dokumentált, mégis nagyon is létező kurtizán kultúráját képviselték. A magyar udvarban a kurtizán intézménye soha nem vált olyan szervezetté, mint Itáliában vagy Franciaországban. Nálunk nem alakult ki külön társadalmi réteg, és nem voltak név szerint ismert kurtizánok sem. Mégis a reneszánsz hatásokkal együtt megérkeztek azok a nők is, akik műveltségükkel, a táncukkal, a zenéjükkel és a társasági érzékükkel fontos szerepet játszottak a királyi udvar életében. Mátyás király udvara különösen nyitott volt az itáliai kultúrára. A király második felesége, aragóniai Beatrix révén a magyar udvarba érkeztek itáliai udvarhölgyek, művészek, zenészek és táncosnők, akik új szokásokat, új társasági formákat és új esztétikai ízlést hoztak magukkal. A budai palota termeiben gyakran rendeztek lakomákat, táncesteket és irodalmi összejöveteleket, amin a magyar főurak mellett itáliai, dalmát és német vendégek is részt vettek. Ezeken az eseményeken a nők szerepe sokkal nagyobb volt, mint azt a középkori magyar társadalom hagyományos keretei alapján gondolnánk. A külföldi követjelentésekből tudjuk, hogy Mátyás udvara Európa egyik legfényűzőbb reneszánsz udvara volt. A követek gyakran megemlítik, hogy a királyi palotában olyan társasági élet zajlott, melyben a nők nem csupán díszítőelemek voltak, hanem aktív résztvevők is. A táncosnők, zenésznők és udvari kísérőnők nem egyszerűen szolgálók voltak, hanem művelt, több nyelven beszélő, kifinomult társasági szereplők, akik a vendégek szórakoztatásán túl a diplomáciai kapcsolatok ápolásában is szerepet kaptak. Szerepük minden bizonnyal kiterjedt információszerzésre, vagy akár politikai befolyásolásra is. A magyar reneszánsz kurtizánvilága tehát nem a klasszikus értelembe vett kurtizánokból állt, hanem olyan nőkből, akik a társasági élet, a művészet és a diplomácia határterületén mozogtak. Ők voltak azok, akik a lakomákon, táncesteken és udvari ünnepségeken a vendégek mellé szegődtek, beszélgettek velük, tolmácsoltak, zenéltek vagy éppen táncoltak. A jelenlétük nem csak szórakoztatás volt, hanem a királyi udvar reprezentációjának része. Azt mutatta, hogy a Magyar Királyság kulturálisan és társadalmilag is felzárkózott a reneszánsz Európához. A budai udvarban különösen fontos szerepet játszottak az itáliai hatások. Beatrix királyné udvartartása szigorú, de művelt közeg volt, ahol a nők nem csak szépségük, hanem műveltségük alapján is helyt kellett állniuk. A királyné környezetében olyan nők szolgáltak, akik jártassak voltak a zenében, a költészetben, a táncban és a társasági etiketben. Ezek a nők gyakran kerültek kapcsolatba magyar főurakkal, diplomatákkal és külföldi vendégekkel, és bár a források nem nevezik őket kurtizánoknak, szerepük sok tekintetben hasonló volt az itáliai udvari kísérőnőjékhez. A magyar reneszánsz különlegessége abban rejlik, hogy a társadalmi normák és a reneszánsz eszmék találkozása egy sajátos, kevert, udvari kultúrát hozott létre. A magyar főurak számára az itáliai udvari élet sokszor újdonság volt,
és a táncosnők, zenésznők vagy udvari kísérőnök jelenléte egyszer jelentette kulturális gazdagodást és társadalmi kihívást. A magyar krónikák ritkán írnak róluk, mert a korszak írásbelisége elsősorban a férfiak tetteire koncentrált. De a külföldi beszámolók alapján tudjuk, hogy a budai udvari társasági élet sokkal pezsgőbb és sokszínűbb volt, mint azt a hagyományos magyar történetírás sugallja. A magyar reneszánsz kurtizánvilága tehát nem a botrányokról szólt, hanem a kulturális találkozásokról. Arról, hogy a magyar udvar hogyan vált a reneszánsz Európa egyik kulturális központjává, és hogyan játszottak ebben szerepet olyan nők, akik a műveltségükkel, a társasági érzékükkel és személyes kisugárzásukkal hozzájárultak a korszak fényéhez. Ők voltak azok, akik a háttérben, a lakomák, a táncestek és az udvari ünnepségek világában formálták a magyar reneszánsz társasági életét, és akik nélkül Mátyás udvarának ragyogása nem lett volna teljes. A történetük arról szól, hogy ezek a nők a magyar történelemben is megtalálták azokat a tereket, ahol a társadalmi korlátokat átlépve saját nőiességükre és bájukra támaszkodva váltak a korszak meghatározó alakjaivá. Bár a nevük ritkán maradt fent, a hatásuk ott van a magyar reneszánsz kultúrájában, a budai palota fényében és abban a különleges atmoszférában, mely Mátyás udvarát Európa egyik legfényesebb udvarává tette. Köszönöm, hogy velem tartottál, és ha tetszett, akkor jelezd egy lájkkal. Ha szeretnél hasonló történelmi tartalmakat látni, örülök, ha feliratkozol.